Most azon gondolkozok, hogy lehet, hogy mivel itt vagyok Retelben, lehet, hogy vissza kéne menni gyorsan a főszálat csinálni. Mert ugye még itt a korona kész lesz az idő, mikor elmegyünk érte a kész lesz, akkor megcsináljuk van itt egy ilyen a begáros quest, ugye ez a tolvajlós. Ja, szerintem lehet az lesz a legjobb. Úgyhogy akkor addig... Ez mi? Ez is valami DLC küldi. Nem tudom mi ez, majd megnézzük. Ide visszamegyek, addig megcsináljuk a főküldetésnek ezt a részét, elkezdjük a nyomozást. Szerintem most úgy járok talán a legjobban, úgyhogy akkor go. Ugye a következő tornára már a peseknél befizettem a 100-ast magamra, mármint hogy fogadtam magamra. Úgyhogy ez megvan. Következő torna lesz a harmadik torna ebben a végigjátszásban. Eddig kaptunk egy páncélkesztyűt, meg kaptunk egy karvédőt. Kíváncsi vagyok, hogy mi lesz a következő, amit majd kapni fogunk. Egész jól állunk egyébként, így sokkal jobb a játék felépítése, hogy a mellékküldetéseket előnybe vagy előbbre vettem. Sokkal jobb a haladás, fejlődési irány a játékban, még hardcore fokozaton is. Nem pedig összevisszaságban, úgyhogy azt mondom, hogy teljesen élhető most a játék, főleg, hogy a kutyát rögtön az elejétől elkezdtük fejleszteni vadászatra, és így segít a harcokban, úgyhogy jelentősen könnyebb így a játék. Oké, elméletileg ugye a déli faszeneseknél kell érdeklődni. A srác után, aki elszaladt a farmról, azok meg valahol itt lesznek. Hadd nézzem. Végjöttünk ugye itt, és akkor itt van ez a rész. Itt ha átmegyek, akkor oda is vezet az út. Nagyon jó. Kitaláltam közben egy új rendszert a Twitch-en leadott élőkre, ugye, és a YouTube videókra. Egybe fogom felrakni szerintem a videókat, vagy maximum nem vágom 1 órásokra, hanem ilyen kicsit nagyobb méretűekre fogom szabdalni 2 órásokra, viszont tegelni fogom benne a cselekményeket. Ezáltal aki keres valami részletet a jövőben, az meg fogja találni, úgyhogy most ez egy új ötlet, vagyis hát ugye nyilván másnál ez már létezik, viszont egyrészt nekem sincs annyi melóm vele, hogy órás részekre vágjam, másrészt igazából betegelve talán mindenkinek emészhetőbb lesz az egész sorozat felhasználói szinten. Meglátjuk, hogy alakul, viszont én szerintem túljöttem. Nem vagyok benne biztos, de szerintem én túljöttem. Hol vannak ezek a emberek? Hol vannak a szénégetősök? Várjunk, mert ott van a farm. Elvileg valahol itt kéne lenniük, nem? Lehet innen látni őket. Így még egyel arrébb lennének. Lehet, hogy itt lesznek. Nem, nincsenek itt, szóval tényleg egy iránytű az tök jó lett volna, vagy nem tudom. Bár hogyha 200-szor mondom el, akkor se lesz benne, szóval igazából mindegy. Valahol itt lesznek ezek. Itt vannak, jó van, Franco megvan. Kicsit túljöttem az előbb. Oké. Na, beszéljünk az egyikkel, aztán meglátjuk, mit mondogat. Good day to you. What do you need?
Gingert I'm looking for a keresem. ginger-haired boy. I hear he's friends with some charcoal burners. We ain't friends with no redhead. Azt mondják, hogy nincsen semmiféle vöröshajú I barátjuk. know where that is, but I don't know no one from there. Farewell. Ennyi? Ha valaki mondjon már valamit. Ő? My respects to you. I'm looking for a ginger-haired boy. I hear he's friends with some charcoal burners. We ain't friends with no redhead. He works as a stable boy in the stud farm. I know where that is, but I don't know no one from there. Take care now. Nem ismer senkit, és ő meg azt mondta, hogy vele beszéljünk, hogyha valami kérdés van. Good day to you. What do you need? Na, még egyszer. Depends what you want, doesn't it? I'm looking for Ginger, a stable boy from Neuhof. They say he ran away and joined up with some charcoal burners he used to hang around with sometimes. Sorry, there's never been a lad called Ginger around here. You have to try somewhere else. Máshol kell megpróbálni. Oké, és hol? Azt mondja 6/2, boys witness. I hope you are not lying to me. Azt mondja, where else? Megkérdezik, hogy hol máshol. You said he was friends with the charcoal burners? Well, you'll definitely find some in the forest between Neuhof and Uzets. Neuhof és Usic között az erdőben. Jó pár ilyen Then follow the river. ilyen That's how you szénégetős. found us, isn't it? Where there's charcoal burners, there's always water nearby. All right, I'll go and ask somewhere else. Jó, kösz szépen. Akkor megnézzük a észak, azt mondja Neuhof és Usic között itt ezen a területen. Kiváló. Hol a lovam? Ja, itt van. Már vak is lettem, nem baj. Belefér. Oké, azt mondja, hogy Neuhof Usic közé megyünk is felfele. Majd ott mentek még egyet, vagy nem tudom. Na, hát akkor menjünk északnak. Kicsit visszaveszek a tempóból, mert fárad a lovam. Jó, erre még nem is jártam elvileg. Jó, majd hogyha itt leszálltam, lehet, hogy megpróbálok lőni egy vadat neki. Etetni kell a kutyust. Hatékonyabb tőle. Ja, de várjunk, lehet, hogy van még nálam nyúlhús, vagy nincsen? Mindjárt megnézzük. Na, közben megjöttem a területre. Beszéljelek velük. Azt mondja, hogy éhes vagyok. Azt mondja, hogy nincs nálam olyan kaja. Viszont ezek sütnek, főznek úgy, hogy megoldjuk ennyibe. Itt lehet menteni. Úgyhogy én itt most mentek egyet. Mennyi az idő? Hát dél. Az jó is. Ingyen mentés. És akkor most beszélünk velük, hogy mi a helyzet errefele. Good day to you.
Szép napot nekem, neked is. You know where I could find Ginger? Who? The stable boy from Neuhof. I've heard he's friends with some charcoal burners. Ah, I know who you mean. He went not long ago to the charcoal burners by Tomberg. Just follow the stream to the west. God be with you. Azt mondja, hogy csatornát követem nyugatra. Erre ment nemrég. Jó, menjünk nyugatra. Menjünk nyugatra. Gyere csak, pacikám, gyere csak. Elvileg akkor erre. Ez mit akar? Greetings, my good man. May I ask you a question? Ask first, then I'll ask you something. Really? Good then. We're looking for Ginger, a stable boy at a nearby stud farm. Have you seen him anywhere? Micsoda meglepetés, én is őt keresem. I was just about to ask you two the same thing. I'm looking for him too. Then it's a pity neither of us have found him yet. Thank heavens I've found you though. I imagine you two might be able to tell me something about Neuhof. Hmm? I see. Well, we can give you a little demonstration of what happened there. Ó, demonstrálni akarod, hogy mi történt ott? To hell. Na, Jeez. I'm over here. tényleg? Itt vagy? God. Megtámadott. Hát milyen dolog ez, haver? Ne támadgatjál. Na, van nála alma, az nekem nem kell. Mi van még nála? Van nála pénz, az jöhet. A 100-as kesztyű, azt elviszik a Marigold Potion, Silver, ezüstgyűrű, oké. Kicsit frissítem a emlékezetemet ezekről a kombókról, mert ugye őt arcon is lehet támadni, de lehet támadni mellbe is. Azt mondja, hogy ez az arc, ez a bal lentről kezdünk és szúr, azt ittem el, ez a bal fent, jobb lent és szúr, ez lesz az. Bal fent, jobb lent és szúr. Lovagok ellen inkább az, amikor földre viszem, szerintem a páncélosok ellen az lesz a legjobb megoldás majd. Közben ránézek itt a szervizre, Armorer Kit. Oké. Jó, legalább fejlődik a maintenance, nagyszerű. Oha. Itt egy nyúl. Csak el kéne kapni, haver. Nice. Szép volt, kicsi. Good fella. That's my book. Look what I've got. You'll love. Ez szép volt.
Jó, egy részét megsütöm majd ennek a húsnak a következő táborba. Mi van itt? Semmi. Várjál, mert itt valami nem stimmel. Ez miért van itt ő? Kik ezek? Who's there? Well, I know. The pig turns up willingly for the slaughter. You call that? You're dead. Get him. God! Take that! Nem vagyunk valami jó helyen. Is that the best? Bring it on! Damn! Is that all you've got? Stop, Harry! Stop! Na most gyere! Now. Shit, leave me be. Enough, you win. Igen? Másik pajác meg elszaladt? A rohadt életbe. Honnan volt ezeknek ilyen felszerelése, nem is értem, na mindegy. Mit talált a kutyus? Másik az elment. De milyen sisakokat találtam? Hát ezeket átrakjuk a izére a lóra. Szerintem, mert foglalják a helyet. Common Shield. Egy mész. Mercenaries Card. Egy Merchant Sword. Ajha, ilyen jó. Na, mehetünk is.
I'm at your service, Sir Knight. I'm looking for Ginger, a stable boy from Neuhof. Do you know where I might find him? Well, if you go south from here, you'll come across Old Andrew's Inn on the road. If you go along the road from there to the east, you'll reach Neuhof. I know where Neuhof Most elmondta, hogy hol van Neuhof, ezt agyhalottat. I see. I can't help you then. I've never noticed anyone of that description around here. That's odd. The charcoal burners by the stream told me they know Ginger and that he comes to visit you. Horseshit! They probably just said that to get rid of you. Nobody likes a stranger sticking his nose into their business. It's the business of my liege lord. I'm here because of what happened at Neuhof, and that boy knows something about it. Let me talk to him. Hold your horses. First, prove you're with the garrison. How? You want me to bring the whole garrison here? If there's no other way. Because there's been 2 brutes asking after him too. And they look like they'd cut his throat without blinking. All right, I'll deal with them. And then you'll tell me where Jó, az egyik az meg is van, ugye, azt megöltük. You get rid of them, and I'll tell you. So where can I find these bandits? I'm not sure exactly. There's lots of places to hide around here. But they came and went over the bridge, so I reckon they must be somewhere between here and our neighbours. That's a lot of woods to comb through. Not all that much. There's a path around there somewhere leading to an abandoned camp. God be with you. Na, közben megsütöm ezt a kaját. Get him! Goofy. Look what you're... Look what you're... Hogy áll most a kutya 96, nagyon jó. Sajnos a többit ezt ki kell dobjon, mert nincs helyem. A többit ezt ki kell dobjon, mert nincs helyem abszolút. Horsemanship. Elég sokat fejlődött a horsemanship-em, az mondjuk nem olyan nagy baj. Azt mondja, hogy nem tudom, hogy mire kéne. Ne tudjanak leszedni a nyeregről. Az jó lesz. Visszamegyek oda, ahol találkoztam ezzel a nyomorúttal. Mi van itt? Én most mentek egyet, mert nem tűnik valami barátságosnak itt a környék. Magyarok? Nem, banditák, meg őrök. Én ezt kivárom. Nem kapkodok.
Igen, ütögesd édesanyádat. Megvannak, és Gárd támad meg, ne ezért röhögök ezen, hát ne vicceljünk már. Hát még te lősz rám, nem? Mert én idejöttem megmenteni, hát nagyon hülyék amúgy tényleg. Ulostobák. A városi őrség, ez nagyon ostoba. Ezek meg banditák, így van, ezért is támadtam meg. Nem értem tényleg, hogy a NPC-k miért így vannak, vagy az AI miért így működik, de mindegy. Lényeg az, hogy összességében meg vagyunk. Többi? Nem volt több? Nem. Nézzük, hogy milyen az állapot. 100%-os armor. Azt javítani kell, nem baj, azért van a armor elkit. Sőt, van itt nagyobb is elvileg, és nem nagyobb, hanem ruhát is javítani kell, úgy. Oké. Kutyám mennyit kapott most? 60-ra levitték, gyere csak ide. Adok neki kaját. Abból is kap. Oké, Houndsman perk. Na nézzük. Hound Master. Úgy van. Na mit kaptunk? Faithful Companion. Your dog is faithful companion. You get plusz 10. Dance bonus. Aha. Elszálld meg vissza. Mi van még itt? I can sniff out the foe. Plusz egy karizma. Nem tudom. 10-nél van a következő. Hányas szintű? 8. 10-nél van a következő. Azt mondja, hogy az biztos, hogy ezt fogom tolni, a bleedinget. Rámegyek a Faithful-ra, jó lesz. Jó, azt mondja, hogy armor. Átrakjuk a lóra a cuccokat. Addig, amíg van hely rajta, azt utána már úgyse. Aha, ennyi. Jó, hát akkor ez így ennyi. Több cuccot már nem nagyon szedek össze. Tele vagyok. Hát, mégis csak szedek össze cuccot, mert elég jó pénzek mozognak itt. Jó. Maradhat, ez annyira nem nagy szám. Mekkora csata volt itt?
Az igen. Heavy Shield. Gyűrű. Oké, jó lesz. A kóborlovagok. Itt töltöm meg valahol azt a banditát, aki rám támadt. Erre felmegyek. És itt is van a másik. Na, nézzük csak, azt mondja, hogy long distance nyilvessző jó lesz. Tehát. Ó, az igen, az egy heady volt azonnal. Egy hit. Kalapkabát. Oda néz. Megy ez. Az igen. Jó, ezt feltörjük. Zárnyitás ki, hadd menjen. Várj, ez nem izé? Nem olyan a növény, ami nekem kéne? Nem. You don't have to worry about those bandits anymore. I've dealt with them. Really? And I suppose I have to take your word for it. If you want proof, I can take you to them. Maybe I should have brought you their heads. I'll take your word for it. All right, a bargain's a bargain. Ginger is hiding out in a ruined hut not far from here. You go along the road to bujkál egy until ilyen you see a path to the right that rozog a leads to a small házba. spring. There's an overgrown path that leads from there right to where Ginger is. Keep your eyes peeled though. You could easily miss it. Good. Thanks for your help. Good luck to you. Oké, ami azt jelenti, hogy itt van felettünk. Most a következő majd az lesz, hogy
Egyre több hely kell, meg gyorsabb ló, egyre jobb távokat kell megtenni. Lovat veszek, meg a legjobb nyerget, arra kell pénzt összehúzzam. Mindenféleképpen. Hello, me? Jesus, you've led me a merry dance. What do you want from me? I want to ask you a couple of questions. Why did you run off like that? Where are your cronies? And why did you kill that bandit? What? Right, one thing at a time. Miért futottál Why el? did you run off in such a hurry? Because I was afraid they'd come back and kill me. Who? Those bandits, of course. To get revenge on you for Attól killing félt, their hogy mate? megölik azok a banditák. Me? I never killed anyone. God is my witness. Why did you kill that bandit? What? Bandit? I never killed anyone. This is yours, isn't it? I pulled it from the belly of a dead bandit near the stud farm. That is mine, but I didn't stab him. That fellow took it from me. What fellow? I don't know his name, but he's from Ujits, and he has a limp. What can you tell me about him? How do you know him? I saw him a few times in the tavern in Ujits, playing dice and boozing. And? I know he lives in a house on the edge of the village, but that's all I know. I never talked to him. I'm looking for your friends. Where are they? The charcoal burners? They're over at the... To hell with the charcoal burners. Where are your bandit mates? They're not my mates. They nearly killed me. I recognized one of them, so I thought they'd come back and... Recognized? Who was it? Talk! I don't know his name, only that he's from Ujits, and he has a limp. He limps and he's from Ujits. That's not much to go on, but I suppose it'll have to do. It's Okay. all I know. I never talked to him. And now tell me exactly what happened. And don't leave anything out. That's quite a long story. Don't worry, I won't get bored. All right. I woke up in the middle of the night because I needed to go for a piss. So I went out into the dark, same as usual, only there was something there that shouldn't have been. At first I thought it was just a trick of the light, but it wasn't. Then it was too late. They went past and I thought they must be horse thieves. I would have yelled, only I was afraid they'd kill me. So I waited until they were out of sight and I started to sneak away, but then... Then the slaughtering started. Yes. I thought they'd steal the horses and ride off. That would be bad enough, but then all the killing started and flames everywhere. It was terrible, like hell itself. And then? It seemed some of them didn't like it either. They started squabbling among themselves, and some of them started running back where they came from, right towards me. And I had that thing in my hand, the hoof pick. So you stabbed the first one in the belly? No. He ran right into me. He was running fast for a fellow with a limp. He pushed me aside and I fell on the ground. Then he told me I'd better lie low if I valued my life. And he ran off with the others. I did what he said and hid. Then the rest of the gang ran past. And then? Then I waited in case that limping one from Ujits came back. I didn't dare come out until I was sure. I think it was almost light. What about the others? Was there anything you noticed about them? I don't know. There might have been maybe 8 of them, and 2 of them were really big. That's all I can remember. Do you know what they argued about? I didn't hear everything, but I reckon some of them were only there to steal and wanted no part in the killing.
That sounds terrible. I know exactly how you feel. If only I yelled. Maybe they... If you had, you'd most likely be dead. It probably wouldn't have done any good anyway. But still. There was nothing you could do. That's all. Oké. I've heard everything I need to hear, so I'll leave you be. Wait! What about me? Won't you help me out? Perhaps I could. What would you like? I'd like to go back to the stud farm, but those cutthroats who want to kill me are still around. Will you help me? They're out of the way. I ran into them on my travels. Really? That's great, but What? I'm afraid to go back to the farm. I ran away, and God knows what they'll think about it all. I don't know if they'll even want to talk to me. Just try, and you'll see whether they drive you away or not. But if you explain it to them, they're sure to understand. I suppose you're right. Thank you for your help, and God bless you. Nagyszerű. Rémeket nem lootolok, nehezek, azt nem érnek semmit. Na, viszont mi vissza tudunk akkor most már menni. Elvileg ezt a nyomozást letudtuk. Vissza kell mennünk a Captain Bernardhoz. És innentől kezdve elvileg Neuhofban rendben lesz a dolog. És úgyis Rattályba megyek majd vissza, szóval innen akkor délnek. Ó, várjunk csak, lehet nem kéne futtatni a lovat, mert túlsúlyba vagyunk. Még baj lesz. Na most megnézem majd, hogy milyen lovak vannak ott is, kíváncsi vagyok. Ja, eddig 3200 grossenes volt a legdrágább ló. Egész jó kis statokkal, 40-es speeddel. 42-es a leggyorsabb, viszont nem feltétlen az a legjobb, ugye? A teherbíró képesség meg a stamina is fontos, főleg a courage.
Na nézzük. Good evening. I'd like to buy a... I'm glad to hear it. Have you looked them over? I have. És The van is best már there are. nála Is there ló. one in particular you fancy? Van is már nála ló. Tier 5-ös. Egy darab tier 5-ös lova van. A wonderful Arab stallion. Mennyi az ára? 2007, akkor valószínűleg nem ez lesz a legjobbja. Maybe some other... Jó, oké, akkor a izébe fogunk lovat venni. Take care. Ott van a legjobb ló. Maroljad be. God be with you. I talked to Ginger and found out what happened. Out with it then. Ginger fled because he recognized one of the raiders. He was afraid they'd come back to silence him. Well, he was right. They were asking about him. So who did he recognize? He didn't know his name. Some fellow with a limp from Ujits. All right. Since you've gone this far, you may as well ask around in Ujits. We've enough to do here in these parts anyway. Sir Radzig will tell you about it. He said to send you to him if you haven't already been. Farewell. Oké. Sir Radzignak reportolni kell majd, viszont itt megnézem a lovakat hama. 37-es. Ös. 39-es. Ennyi. Hát, ne haragudjatok már, elég szerény így. Nem túl a célos ez se. Szerintem legalábbis. Good to see you, lad. Sir Hanush told me you won his tourney. Good job, Henry. My lord, I managed to find a clue to the whereabouts of the bandits. Excellent. Bernard already told me what's been happening, but I'd like to hear it straight from the horse's mouth. The whole story or just the gist of it, sir? It's up to you what you consider important. Well, in the end, I tracked down the stable boy who fled in fear of his life, and for good reason too. He put me on the trail of a crofter from Ujit with a limp. And his name? The boy didn't know him by name, only by sight. But if I ask around, I'm sure folk will know who limps and keeps peculiar company. Villagers like to gossip. But what if he's not there? He could have fled, maybe even to Kuttenberg. If I don't find him in Ujits, I'll ask around. Someone will know something about him. All right. Better go to Ujits then. Find this limping footpad and get the names of the others out of him. They have to face justice for what they did. I want to see them hang. Then bring him to me in Mehoyed and I'll decide on his fate. Certainly, sir. Why choose Mehoyed? It's somewhat at the centre of events, isn't it? And what's more, there's another stud farm there. Sir, do you think they're going to try the same thing again? I shouldn't think so. Everyone will be on the alert now, but the secluded dwellings are more vulnerable. There are few people in them. They're scattered everywhere and we can't guard them all. But the bandits won't find much silver in places like that. There's always a groschen or two, some food and so on. Anyway, how much silver did they get from slaughtering those horses? True. If they'd stolen them, they could have sold them. Those were fine animals. Exactly. It's not about the silver. It's about something else. But what? Creating fear. Such great terror that you won't even squeak when they come to cut your throat. Never mind raise your hand against them. Fear that will root you to the spot, staring like a rabbit entranced by a stoat, waiting for the death blow to fall. Helpless to do anything about it. I have some news about... Good. Tell me.
trail leads to Ujits. I found out one of the bandits is from there, a fellow they call Limpy Lubos. I see. What else? That's all I've found out so far, sir. All right. Come back and report to me as soon as you learn anything new. Jó, az ekkora jót. Farewell. Oké. Egyelőre akkor ez így ennyi. Jó. Ezért beveszünk majd lovat. A nyerget azt viszont itt meg kéne venni. Sőt, szerintem meg is veszem a nyerget. Mik vannak itt? Ezek a legjobb 9-es ármorai. Ez a legjobb nyereg. Noble Saddle. 4 saddlebags. Ez a legjobb nyerge elvileg a csajnak. 1700-ért. Hát én ezt meg is veszem. Én ezt meg is veszem szerintem most. 1700 meg akkor nekünk el kéne neki még adni. Az a jó, hogy megvesz ő is mindent, úgyhogy adjunk el néki pár dolgot. Mert miért is ne? És akkor így fizettek 1200-at. És még alkudni is fogok. All right, so. Még alkudni is fogok egy kicsit, ha tudok. Sőt, biztos, hogy fogok tudni. 1050. Since it's you. Well, a little more and we'll call it a deal. Legyen akkor ennyi. See now, I knew we'd come to an agreement. Nagyon jó. 1100 fizettem a nyeregért. A nyereget ezt át is rakom gyorsan lóra. Oké, pillanat. Lehet, hogy egyébként egy csajnak kéne eladnom a cuccokat még most, amíg itt vagyok. És akkor equipeljük és a nyerget meg eladom. Oké. Most a lónak mekkor a teherbírása? 337, 3-szorosa. Jó, és akkor sell, armor. És itt a nyereg is tessék, 570. I'd like to discuss the Why not? Is this enough? We're getting there. Just finally. Jó, még van nála pénz, én azt mondom, hogy még mindig adogassunk el innen akkor. Nekem ez így megfelel. Nézzük, hogy mit mutat a... Azt mondja, először is a páncélokat. Fegyverek. Let's have a word about... I? Legyen 7... 730. What about this? A nice sum. De ez mindig alkudni akarna. I? For that... Oké.
Na így jó, így tökéletes. Oké, megvan az új nyergem. Jól is néz ki. Mennyi pénzem maradt? 5200, 3002 a ló, 2000 marad. Lehet, hogy patkót is kéne rá venni, mindjárt megnézem, hogy az mit tud. Nézzük csak. Lópatkót szeretnék vásárolni még hozzá. Military Horse 1,7. 1,7k. Talán ez a legjobb, ugye? Ja. Durability 60-as. Fastest Gallop. Which made this moment capable of the fastest gallop. Oké. Én ezt megveszem. Let's talk about the price. Alkodunk belőle egy kicsit. 1007-ig. What about this? I'd almost Ne szórakozzál már. Oké. Jó, és akkor Armor. Lóra, és a lovon meg felrakjuk. Na, így jó. Mehetünk. És akkor vissza kéne mennünk rá a tájba, talán. Ennyi az idő. Ja, visszajönk rá a tájba szerintem. Sőt, várjunk csak, mert jöhet be. Tamberg. Jó lesz ez, majd Usizba kell mennünk kérdezősködni, de úgyis majd ugye kell mennem egy teli kört, úgyhogy lemegyek Rattályba, alszok egyet. Utána visszajönk Szeszauba, mert szerintem már kész lesz a korona. És onnan akkor Merojedbe megállok, megveszem a lovat, és Merojedből Tarnbeg leadom a questeket, az kész is vagyunk. Tökéletes. Na most már a városba is jobban megy, igaz, hogy az FPS az lecsökkent, de nem olyan rossz, mint volt. Nem annyira rossz. Viszont azt tényleg, hogy ez a város ez lenyúzza rendesen a gépet. Oké, hát driver telepítés után újra kellett indítani.
Na hát majd Szaszauba megyünk át, azt meg valahogy úgy csinálom, hogy átmegyek a hidon, aztán erre végig körbe, és akkor valahogy itt átmegyünk. Ja. Szépen lassan alakulgatnak a dolgok. Torna mikor lesz? Game saved, ez nagyon jó jel, vagy hír. Eszünk egyet. Inkább kettőt, magadok a kutyulinak is. Mindig nincs kész korona, ezt nem hiszem el. Hol a kutyus? Ja, itt vagy, gyere csak ide. Look what I've got. You'll love. Egyél. Hát én elindulok azért vissza az öreg fele, mert get a decorative crown from the masters in Sasau. Ja, várjál, lehet, hogy már közben megcsinálta akkor. Úgyhogy elmegyek érte. Akkor végül is tervek szerint alakul minden. Az első beágazástán balra kell majd menni. Mindig túlsúlyba vagyok, de hogy? De most milyen gyors az alul, hadd nézzem, meg se néztük. Horse 56-os 12-es carriage, hát majd az új az bitangabb lesz jóval. Egy favágó tábor, akik itt vannak-e? Nagyszerű. Megyünk tovább akkor. Jobbra vezető úton majd. Nem tetszik ez nekem. Azt vágod, hogy... A rohadt mocsadékok. Nem majd szétvágjátok a páncélt rajtam. Na.
Milyen ív volt nála? 57-es. Átrakjuk a lóra. 64-es, várjál már, ez mit tud? Jew Hunting Bow, egész jó. Look what you'll love. Ugye látják ezt a rohadt mocskok. Erünk csak nem akarok én átmenni.
Tényleg a saját teherbírásomat azt nem tudom még növelni, mert kéne. Vitality. Ó, várjunk, itt Vitality is van, mik ezek? Egyelőre a Vitality az nem. Van Strength, nem? Ó! Hogyne, itt van-e? Meg is van. Teherbírás már ment is. Így azért jobb lesz egy fokkal. Local Hero. If your reputation is high, get a bonus on Strength, Speech, Agility and Vitality there. The same time row, your reputation falls much faster than usual and the penalties for jail time last longer. Infamous. Low reputation. Local Hero az jöhet. First Aid jöhet. Egyelőre ennyi. Maintenance. Kéne a 9-es maintenance, és már jók is vagyunk. Meg lesz az is úgyis nem sokára. Hey! He's here again! Well, I never. Henry! Hey! A két bohóc a kezdőfaluból le. Henry! I'm glad to see you. Azt nem is rám néz. Matthew! Fritz! You're alive! Of course we're alive. You can't get rid of us that easily. I'm almost surprised how happy I am to see the pair of you are all right. We are now, but we barely made it. Yeah, it was hard. Fritz ran like a little girl. Really? Bollocks! Bloody joker. Tell us what happened to you. They gave me a pretty good thrashing as well. It was only in Ratai that I got back in my right mind. And I see you're not doing too badly for yourself. What are you up to? Right now, I'm a squire for Sir Radzig. I see you've worked your way up. And how are you two getting by? It's shit. You said it. We're still chopped off to bits, owe the monastery a bundle, and there's no work here. Not for anyone with more than half a brain, anyway. I've never been too fond of work, azt mondja, but people always need carpenters. Well, you two and work never got along. But don't tell me that they're not in need of carpenters. They're reconstructing the monastery. They don't want us there. And there's nothing else around here. Hey, you wouldn't happen to know of anything? It will really help us out right now. Well, I can ask around, but I'm not promising anything. Thanks, Henry. We'll pay off the debt. Don't you worry. Okay. What other neighbours of ours made it? Your hunker's in the monastery. That girl really helped us out. That's about all we know. When we ran for it, we helped Teresa. But who knows where she is now? We got separated. I was the one who helped her get out of Skalitz. She lives with her Good day, uncle Henry. in a mill in Ratai. I'm glad she survived. Since you know her so well, why not try asking her if she knows about any work? And where would they hire you to? Well, we were carpenters in the mines, so wherever they work with wood, I suppose. Forget about construction. After Skalitz, no one will be building for a long time. Just here in Sassau, and they don't want us here. The best chance we have is to work at a mill. People always have to eat. Ideally, we're looking for a job that pays a lot and doesn't require much work. Good luck then. Oké. Munkát kell találni ennek két idiótának. Majd.
Ez mit akar? Good day to you. What do you need? Do you want something? I do. And you look like the kind of fellow who knows a thing or two and wouldn't mind a bit of work that's not entirely, well, Na, mit akarsz? honest. What's it about? I'm looking for someone who knows how to dip her pockets. For a reward, of course. Zsebmetszés. Oh, then it's lucky for you that I happened along. Who do you want me to rob? There's a farmer who lives in the craftsman's yard. He made a killing supplying vegetables to the monastery. I worked for him for a while, but then he threw me out without even paying me for my labor. I'd like you to steal the groschen he owes me. And also a pouch containing an amulet he got from the herb woman. He's as superstitious as an old crone, so when he realizes he's lost it, he'll have a fit. Sounds easy enough. It ain't quite that easy, otherwise I'd handle it myself. That fucker don't trust no one, and he's always looking over his shoulder. If you manage to nick his pouch and his coin, you could keep the groschen as a reward. Farewell. Jó, hát az ilyen zsebmetszős küldő lesz, hát majd ezt is megcsináljuk valamikor. Na, uram. Ja, ez nem az. I hope I can be of some humble service to you. What about the crown? Is it finished? I seem to recall telling you exactly when the crown will be... Az anyádat, hát mire várok akkor eddig? Hát öreg, eltelt 8 nap. Nem értem egyébként, hogy mire kell várni tényleg. Ne haragudjon már meg a világ, de most mire várunk? Mennyi ideig kell várni, még kész lesz az a nyomorult korona? Nem azért. Annyira semmire valók ezek az NPC-k, meg ezek a várások, hogy nem igaz. Na végre. I hope I can be of some humble service. What about... I'm a man of my word. Of course it's finished. Here you have it. Thank Yes. the Lord you found that moldavite. It wouldn't be the same without it. Farewell. És ennyi. És erre kellett várni. Starting to get hungry. Erre kellett várni. Ezért nem jó az a várás, mert aztán meg itt kínlódik nekem, hogy éhes. Hát ez tök menő, nem? Nézd meg. Na, mehetünk a koronástól mindenestől, azt mondja, hogy itt vagyunk fent. És akkor Tamber benyomás. Hát jobban járok, hogyha ezt az utat követem itt. Merődbe megállok menet közben, azt akkor veszünk lovat. Legalább az is meg lesz akkor. Szóval lassan élő lesz menteni egyet, mert nem árt, hogyha van mentésem.
work. Oké, na hol vagyok? Itt vagyok, és itt van merőd fönt. Ott meg már Talmberg. Crucifix. Na, nézzük meg még egyszer itt a lovakat. Állj már meg, haver. De... Majd most így elmegy. Lovat akarok venni, nem már. És elmegy, hallod? Nem hiszem el. Ő lesz az én lovam-e. Vagy nem ő volt az? Nem ő. Agenda. Azt mondja, Agendát néztem ki. 17-es courage, 450 stamina, 268-es kapacitás. Binky. Rócs. Itt van az öreg. Na, figyelj csak, haver. Lovat akarok. I'd like to buy. Well now. I have. Nothing but the. Is there one? Na nézzük, tier 5-ös lovat. Oh, the best sort. But. Well, he ain't the most fragrant. Actually, he reeks. To tell the truth, he stinks. 3002. Surely you'll knock something off the price if I trade in my old one. What about this? That's not enough. Az anyádat, te hülye. Max izét adok érte, ennyit. Done. Take care now. Oké, nézzük. Megvan az új lovam, mit tud? 68-as végsebesség, kapacitás 414, elég courage 19-es, stamina 450. Na, ez így. Elvileg ő a legjobb ló a világon. Talán. Aj, nem, akkor így jártam. Erőjed. Jó, el is ment a megtakarított pénzem. Maradt egy 500-asom, de hát ennyi elég. Több igazából nem kell. Hát jelentősen gyorsabb, az biztos.
Na, szép az alul. Oké. Közben beszélek itt a nővel. Meghoztam mindent, amit kellett. Well, God save. Can I help you with anything? I've brought the roan, my lady. That's wonderful. There weren't any problems with it, I hope. Nothing too serious. He's a little wild, but I was able to handle him in the end. Well, that won't do. Sophie can't have some wild horse at her wedding starting a stampede. But I've learnt a trick. If you sing to him, he calms down. You sang to a horse? It's quite true, I'm afraid. I sang to a horse. Well, then you'll have to sing something to me, too. My lady, I don't know if I... So I know how to calm down that roan. Go ahead, sing. Ezt a éneket nem hallgatjuk végig, mert ezt hagyjuk. I'm not surprised the horse calmed Ezt már down hallottuk, to him. elég is Such a volt. lovely voice. Anyway, I'll think about what to do with the roan. But thank you, Henry. Itt van a korona. I brought you the crown from the master engraver. Henry, you are a gem. Look at that moldavite. Isn't it wonderful? Sophie will look like an angel. So, what's next? És akkor itt a bor. Brought the wine. Wonderful, wonderful. No wedding is complete without good wine. Find somewhere here to put it down. I'll send for a servant to bring it later. I hope you had no problems acquiring it. Problems? Huh. I don't know the meaning of the word. As if I didn't know you. What can I do for you, my lady? Nothing. You've done enough. And now I'd like to reward you. That's not necessary, my lady. You taking the time to see me is reward enough. Come now, Henry. No need for such modesty. I appreciate everything you've done for me, as well as your company. And there's something I'd like to give you. This shirt was my father's. He was built very much like you. Broad shoulders, strong chest. It should fit you just right. But I can't accept this. It's too valuable. It's too valuable to be left to the mercy of moths. It doesn't fit my husband well, and I've no one else to give it to. What's more, if you were to leave us again, I'd like you to have something to remember me by, so you don't forget me. I could never forget you, my lady. Well then, won't you try it on at least? What, right now? Why not? Don't worry, I won't look. I'll turn my back. And what if your husband comes in? He won't. Neither will anyone else. All right, then. Good luck, then. I feel truly blessed to have you here. So long I yearned for young company. I really feel God heard my prayers and sent you to me. I'm ready. My, you do look handsome. As fine as any gentleman. When I was a little girl, there were always lots of other children around and young men and women of the court. It was so merry. I always hoped it would be like that when I was grown up too. But it was not God's plan. You and Sir Divish had no children? No. No, alas, we were not blessed. Twice I was with child, but they did not live. And now I fear there's no hope for me. My lady. Yeehaw. Forgive me, my lady. I shouldn't have. I don't mind. Na, jöhettek a bonyodalmak is. Oké. Intéztük ezt is akkor, fasza.
És most? Eppel feküdjél le, hogy ne. Akkor én megyek. Engedjél már, ne. Oké, hát lényegében akkor itt végeztünk. Reggelig dobok itt egy szundit, aztán akkor kész is a munka. 85, 91. Hatig jó, hatig bőven jó. Tovább nem alszunk, elég ennyi. Megettem a szárított húsomat, így a fasza. Na. Jó van, fogynak azért szépen sorba a questek. Farmer amulet from herbalist, ez hol van? Ja, ezt kellett volna megcsinálni, mindegy most már. Steel Jewelry from Lady Stephanie. Ez meg itt lesz, ugye? Oké. Jó van. Hát egyelőre